Március közepe vége volt, amikor az első a prototípus Proto úgymond a kezembe került, ez a példány, amit jelenleg is még aktívan használok, és most december van, 3-4 év, talán az egyik leghosszabb idő a tesztelési karrierem során, amikor ennyi időt foglalkoztam nem egy adott késsel, hanem egy adott modell családdal, ugyanis ezek a kések látták a tavaszt, a nyarat, az őszt és most a telet is, így tudok nektek teljes értékű információkat átadni. Ezt azért tartom fontosnak elmondani, mert az információk, amiket hallani fogtok használhatóság, minőség, tartóság terén, az nem úgy született meg, hogy lekaptam a polcról egy kész Protót, kicsit suhongattam vele, aztán elmondom itt a nagy igéket, hanem valóban évszakokon átívelő hosszú teszten van túl ez az egész család. Megpróbálom ebben a videóban körbejárni a teljes Proto történetet. Sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit a Kések Háza YouTube csatornáján. Az NN Nice, a Késekholok webáruház és a Magyar Késes Közösség közös munkája révén szeretnénk nektek megmutatni a hazai és a nemzetközi késeket, a hozzájuk kapcsolódó eszközök világát, valamint azokat a közegeket, ahol ezeket használjuk. Sőt, tovább megyünk, szeretnénk az élezés és a karbantartás világát megmutatni nektek, kezdve az alapoktól, valamint műhely videókat is szeretnénk mutatni, amik egy kés elkészülését a legelsőtől a legutolsó folyamatig megmutatják. Fontos, a Kések Háza soha semmilyen fizetős csatornával vagy adománykéréssel nem fog titeket traktálni. Számunkra a legnagyobb elismerés, ha követitek a munkásságunkat, és a legnagyobb megtiszteltetés, ha a mi általunk készített, forgalmazott termékeket választjátok és használjátok hosszú-hosszú éveken keresztül, amit ezúton is köszönünk nektek. Ha tetszenek a tartalmaink, ne felejts el minket bekövetni YouTube-on, Facebookon, Instán, TikTokon, X-en és Pinteresten is. Miért Proto? Amikor ezt a kést terveztem, ez nem most volt, ez azt hiszem, hogy egy ilyen őszi időszak volt éppen, akkor a vázlatrajz, amit kialakítottam, eléggé elfárasztott. Abban az időszakban nagyon sokat foglalkoztam tervezéssel, rajzolással, néztem a birtokomban lévő késeket, hogy mik azok az elemek, amik tényleg jók, és ezeket át lehetne örökíteni egy késbe, és ugye LDC késről beszélgetünk. A lényeg az, hogy elkészült, ki volt írva, hogy prototípus, mert hát nem tudtam még, hogy mi lesz a neve ennek a késnek. Majd avval a lendülettel szépen el is aludtam magán a papíron, így ráborultam magamat, betemettem ugye a papírra, és hajnalban a lányom keltett föl, hogy apa, ne csináld ezt, feküdj le pihenni. Felkeltem, és mondtam, hogy nem, nekem reggel indulnom kell Attilához, és addig szeretnék neki nevet adni. És néztük a papírt a Dorkával, és ahogy ledobtam a papírt, mielőtt elaludtam volna, az rágurult a feliratra, és a prototípusból ugye csak a Proto látszott ki. Nem azt mondom, hogy ez volt az égi jel, de ennél jobb nevet nem igazán tudtam kitalálni. Nálunk divat, nálunk szokás, hogy valami hangzatos névvel kell ellátni a késeket. Saskarom, éhes saskarom, vad saskarom, iker saskarom, medve, agyar, haramia, hárpia, Szabó Átka, lecsókészítő, ünnepi combozó, rengeteg hangzatos név létezik. Én úgy gondoltam, hogy ennek a késnek olyan nevet kell adni, ami külföldi és magyar nyelven is ugyanúgy hangzik, és én úgy gondoltam, hogy a Proto az egy annyira egyszerű név, amennyire ez a kés alapvetően ránézésre egyszerű. Az LDC világa nem könnyű terep, nagyon ingoványos terep, a felhasználóknak is, ugye jogszabályokkal való viaskodás, morális viaskodás, eltehetem, nem tehetem, rejtett, nem rejtett, veszélyes, nem veszélyes. Képzeljétek el akkor a készítőknek mennyire veszélyes terep, ugyanis elméletileg egy nagyon színes és nagyon érdekes dologról van szó, ráadásul egy tudatosan nem meghozható kompromisszum, és állandóan ott lebeg az LDC kések világában. Miről beszélek? Az én asztalomon fenn van a 3M karcolva, belekarcoltam egy unalmas pillanatban az is saját íróasztalomba. Ugye ez a munkaképesség, megbízhatóság, minőség. Tehát ezt várja el egy tudatos késfelhasználó, egy tudatos késhasználó ezt várja el, úgymond a zsebkésétől, vagy az LDC késétől. Ugyanakkor nem mehetünk el amellett, hogy ott van az ösztön, az érzelem. Tehát az ember szeretne valami olyat, amitől beszakad a lélegzet, dobban a szív. Ez viszont
alapvetően el fog kanyarodni ettől a 3M-es dogmától, és egy picit vadabb világba viszi őket, kompromisszumot kell hozni, engedni kell az egyik oldalból, hogy teret kapjon a másik. Nem kell okvetlenül átlibbenni egyik oldalról a másikra, de mindenféleképpen kompromisszumot kell hozni. Magyarországon ezt sokan nem hozzák meg. Nem szeretnék. És ilyenkor az LDC-kések tervezésénél is fennáll az a helyzet, bizony könnyen mellé lehet lőni. Nos, amikor a Protót terveztem, mert ez az MKK kollekció, ez a valós MKK kollekció abból a szempontból, hogy az Adventure-nek tudjátok már volt múltja. Volt egy sikeres múltja, és igazából csak továbbítani, úgymond hozzá kellett tenni Attilával közösen. Az Adventure sikerre volt ítélve, és hát köszönjük szépen nektek, valóban az lett. A Protónak viszont nincs előélete. És az LDC-kések esetén Magyarországon szerintem talán a legerősebb ez a fajta meghasonulás, vagy annak hiány, illetve ez a dogmának a jelenléte. És amikor elkezdtem tervezni, akkor erősen gondolkodtam, hogy bármit is akarok nagy tömegeknek tervezni, mert hát ez volt a vágy, ez volt az álom, ez volt a cél, mindig lesz olyan, aki ebből ki fog esni, sőt, sok lesz olyan. Ezért aztán, amikor megrajzoltam az első Protót, ami egyébként az amerikai Tantó volt, és aztán átrajzoltam erre, rá kellett jönnöm, hogy nem lehet csak egy kést LDC-t tervezni, a Protóból egy családot kell kialakítani, és ennek eredményét láthatjátok akkor, amikor van egy drop pointunk, Tantónk, és most már van egy Van Cleefünk is, ugye ez a Proto V, a Proto DP és a Proto 10, és igen, természetesen fog jönni a Proto CB, vagyis Clip Point is meg fog érkezni, tehát egy teljes családról beszélgetünk, így ugyanaz a paraméterek között különböző formákkal próbáljuk meg kiszélesíteni a Protónak a táborát, illetve azokat az embereket, akik választanák ezt a kést. De természetesen jelen van a kompromisszum a Proto esetében is, hiszen vannak olyan formák, amik nagyon sok oldalon használhatók, nyilván itt előtérbe kell tolnom a drop pointot, és majd nem sokára elkészülő clip pointot, és vannak olyanok, amik kicsit inkább a taktikai vonal felé kacsintanak ki, kicsit az urbánus vonalat erősíti, kicsit inkább ilyen túlélős, kicsit vagányabb dolgok, ez pedig nyilván a Van Cleef és a Tantó. Természetesen, ahogy a felvezetőben felnyalogattam a Proto történetét, ez egy nagyon hosszú tervezési és készítési fázison van túl ez a kés. Nem úgy, mint az Adventure esetében, hanem úgy, hogy amikor az első darab elkészült, ugye, mint láthatjátok, maga a forma az már igazából végleges volt, tehát nem igazán változtattunk rajta, csak ugye kicsit kicicomáztuk, kicsit precízebbé tettük. Tapasztalatokat kellett szerezni, hol lehetnek buktatók. Készültek ebből egy picivel röviden, markolatosak, nem voltak annyira lekerekítve, pengévastagsággal is próbálkoztunk, játszottunk egy kicsit, és tényleg az volt az alapvető cél, az lebegett a szemem előtt, hogy bármely időszakban, és lehetőség szerint minél több közegben a maximumot tudja nyújtani ez a kés. Emlékeztek, hogy sokat hasonlítottam a Dvalin családhoz, a Proto családot. Nos, alapvetően itt azért elválik a borsó a héjától. A Proto esetében egyértelműen nem akartunk akkora kompromisszumot hozni a használhatóság rovására. Ez a markolat, noha nem teljesen 100%-os markolat, mert rövidebb markolat, mégis nagyon kényelmesen és nagyon stabilan megfogható. Ez volt szerintem az egyik legfontosabb rész. Láthatjátok most a rajzokon, meg az első ugye, műanyagból kivágott történeten, meg talán azt hiszem, hogy az öntött vason is így van, a fotókon látjátok,
Nem ilyen volt a markolat. Ezt a beosztást, ezt később álmodtuk bele, hogy egy kicsit stabilabbá tudjuk varázsolni, egy kicsit jobbá tudjuk varázsolni a kést. Nagyon-nagyon bejött nekünk ez a markolati forma, és bármelyik vonalat vettük alapul, bármilyen fogásmet vettünk alapul, ez ugye az elmúlt 3-4 évben, nem csak én, hanem Glász Sándor is ezt mondja. A DP az ugye hozza a hagyományos drop point formát, ez marha jól eltalált. Tehát olyan íve van a vágóélnek, amivel nagyon-nagyon könnyen tudsz metszéseket ejteni gyakorlatilag bármilyen anyagba, és kifejezetten kényelmes dolgozni vele. Ugye itt vannak ezek a szögletes markolatformák, amíg az ember azt hinné, hogy marha kényelmetlen lesz, a hosszú távú használatnál sem. Nem tör, nem nyom, jól meg lehet fogni, nem csúszkál. Ez fontos, hogy Sanyi nem csak kipróbálta a késeket, hanem ugye te hosszabb távon használod őket, hiszen az első között voltál, akik ugye fogdoshatták és tesztelték ugye a protót. Tehát a DP talán az egyik legjobban eltalált használati modell. Milyen anyagokat használtunk? Hát természetesen acélnak most is a Schleipnert vettük elő. Sokszor beszéltünk már, hogy miért a Schleipner. A Schleipner nagyon sokat vizsgázott, nagyon sokat teszteltük, nagyon sok mindenen van túl. A mi elvárásainknak tökéletesen megfelelt a Schleipner, tényleg mindenért jól tolerál, minden felületkezeléssel megbarátkozik, egyszerűen egy jó acél, jól karbantartható acél. Bocsánat a sok szipogásért, de ugye nagyon hideg van idekint, nagyon hajnal van, nagyon hideg van. Ilyenkor ez vele jár. Sokszor kérdezitek, hogy miért nem G10, ha már LDC késről beszélgetünk. Srácok, Sanyival is sokszor beszéltük ezt, nagyon szeretjük a Canvas mikartát és a mikartát, és a Richlight-ot is, pontosan azért, mert ezek az anyagok úgymond élnek. Egy kicsit mindig alakulnak, egy kicsit mindig változnak, igazodnak a kezünkhöz. Az időjárási körülmények hatnak rá, de nem használhatatlansági irányba viszik el ezt az egész történetet. Tehát képes a mikarta beszívni némi nedvességet, olajat, képes egy kicsit kirojtosodni, képes egy kicsit tapadósabbá válni. Ugyanígy a Richlight is természetesen, hiszen hasonló anyagokról beszélgetünk, csak a Richlight jóval keményebb anyag, jóval erőteljesebb anyag. Sokszor találkoztunk olyannal, hogy G10 például lepattant, letört. A Richlight jóval keményebb ennél, és a mikarta is jóval jobban bírja ezeket az ütögetéseket és feszegetéseket, úgyhogy ezért döntöttünk mellette. Gyorsan menjünk még a tok irányába. Jelen pillanatban ugye ez a fajta tok kapható, de később a Kydex tok is meg fog érkezni. Ez jelen pillanatban egy picit csúszik, tehát Olaszországban egy picit csúsznak vele. Az a cég, akivel a tokokat csináltatjuk, nem csak nekünk csinálta tokokat, hanem más nagyobb, sokkal komolyabb cégeknek is természetesen. Ők csinálták ezt a bőrtokot is, aminek viszont hátulütője
Tehát ugye LDC késekről beszélünk, hogy ez a tok LDC-re rejtett viselése majdhogy nem alkalmatlan. Tehát ez üvölt a Kydex után nagyon. Így van. Tehát, hogy ez nem kifejezetten LDC tok. Ez nem kifejezetten LDC tok. Inkább egy ilyen outdooros tok, bár lehet használni mondjuk derékon itt-ott, de hát tudjuk, hogy a jogszabályok miatt ugye egy diszkrétebb, szolidabb, rejtett viselésre alkalmasabb tok jó lenne. Noha ez a profil vastagság nem kifejezetten a rejtett viselést támogatja. A Kydex viszont egy jóval egyszerűbb, mint látjátok, ilyen takkó rendszerű Kydex tok lesz, így rengeteg helyet hagy a zsebetekben, és rá lehet tenni úgymond ezt a hurkás felcsatolást, vagy az úgynevezett ulticlip rendszert, és könnyűszerrel rögzíthető. A tokkal kapcsolatban még azt kell elmondani, hogy ez a tok egyébként azon túl, hogy outdoor tok, teljes egészében robbantható. Tehát ezek a patentek, mint láthatjátok, levehetőek, a madza kifűzhető, ez a rész is kihúzható, tehát ez is egy kihúzható heveddel benne. Tehát viszonylag elég slimmé lehet varázsolni egyébként ezt a bőrtokot. Természetesen nyilván szerettük volna terepen tesztelni ezt a kést. És ez rendkívül jó volt, mert hogy terepen nagyon változatos körülmények között tudtuk tesztelni, hóban, hidegben, melegben, esőben. Tényleg azt mondom, hogy mindegyik maximálisan bírta a strapát. Ugye ez elég komoly reakciókat váltott ki bizonyos körökben, és ennek lett is visszhangja. Egyrészt a Tantó-hegyről van szó, hogy ez egy semmire se jó, alkalmatlan történet. Gyorsan tényleg csak néhány szóban a Tantóról. Magyarországon a Tantót azt egy heggyel azonosítják, egy hegyformával azonosítják. Nos, a Tantó Japánban rövid kardot jelentett, sokkal inkább 13-16-30 centis késekre volt ez jellemző, például a Kaiken vagy Kwaiken is egy Tantó forma volt, és igazából ez a fajta kés formát a 70-es évek végén, 76 után Bob Loom terjesztette az Amerikai Egyesült Államok területén, ő egy nagyon híres ikonkéskészítő volt, 2007-ben sajnos meghalt, és Loom egy megerősített heggyel hozta ezt a Tantót, sokan ezt emlegetik amerikai Tantóként. Aztán Lindsey Thompson a 80-as évek elején megalkotta ezt a szögletes, sokkal taktikaibb, sokkal militáribb stílusú amerikai Tantót, és mára ez a tipikusan klasszikus amerikai Tantó pengeforma. Nem hegy, hanem pengeforma. Fontos,
hogy Lummis és Thomson is késekre, tehát nem kardokra álmodta ezt a hegy és ezt a pengeformát. Ezeknek a pengeformáknak van létjogosultsága, már csak azért is, mert hogy ugye ezeket a késeket erőszeretettel használják az amerikai rendvédelmi szervek, a hadsereg bizonyos speciális egységei és a titkosszolgálat is, különösen 9-11 után szeretik alkalmazni ezeket a tantóhegyű késeket, mert nagyon erős beszúró képességgel és feszítő képességgel rendelkeznek. A kettős leélezésnek köszönhetően ez a páncéltörő hegy nagyon-nagyon meg tudja növelni a késnek a tartóságát kombat taktikai feladatok alkalmával. Mi, átlag emberek, viszont azért vesszük, mert... Gyerekek, ez egy baszógép, tehát nézzétek meg. Tehát iszonyatosan jól néz ki. Kurva jól néz ki. De a lényeg az, hogy vittem ki magammal erdőbe ugye mind a két kést. Nem csak ezekkel voltam kint, mint annó az SR1 Lite-tal. Az volt a cél, hogy azok a feladatok, amiket a drop point-tal elvégzek, azok elvégezhetők-e az amerikai tantóval, és igen, igazából kellett bizonyos feladatok elvégzésekor kompromisszumot kötnöm, de minden, amit ezzel a késsel megcsináltam, az megcsinálható volt ezzel a késsel is. Nem faragtam kanalat, meg csanakot, meg felfújható bushcraft-nőt, akivel majd együtt el leszek a hálózsákomban, nem. Viszont a tábori feladatok alkalmával és az ételfeldolgozás alkalmával semmilyen különbséget nem tapasztaltam. Igazából meg lehet vele bármit csinálni. Én tudom, hogy ez egy jóval használható pengeforma, hiszen itt két különálló élből tevődik össze a késnek az élprofilja, míg a drop point esetében egy íves élről beszélgetünk. Nálam a Wharncliffe leginkább az ilyen érzelmi szívdobbanós, amit csak azért tesz be az ember a zsebébe, hogy vele legyen. De én például napi szinten, amikor az NN műhelyben voltunk, és besegítettem a munkálatokba, nem lettem késkészítő, de olykor be kell segíteni savazásnál, kenésnél, szerelésnél, kőmosásnál, a CNC kezelésénél be kell segíteni. Mindig velem volt ez a kés, és mindig volt olyan feladat, amit el kellett vele végezni. Amikor oda kellett nyúlnom, amikor nyakkésként ki kellett pattintani, és valamit el kellett vágni. Tényleg. Tök jól használható, annyira jó, hogy egy ilyen kés ott van az ember kezében, és voltak olyan pillanatok, amikor igen, kicsit feszegetni kellett, kicsit alá kellett nyúlni, és akkor ez megint egy olyan jó, masszív történet. Soha nem volt bennem az az érzés, hogy most baja lesz a késemnek. A Proto egy erősen megosztó kés lett. És ezt is vártam valahol tőle, ugyanis a standard elfogadott formákon túl elmentünk a vadabb és itthon talán kevésbé preferált formák irányába. Nem véletlenül, hiszen elmondtam nektek, hogy ezekkel a késekkel nem csak Magyarországon szeretnénk úgymond helytállni, hanem a nemzetközi porondon is. Ott meg aztán srácok a magyarnál 100-szor színesebb világgal találkozunk. Ott mindenki is megfér egymás mellett. Fontos adalékanyag még, hogy ugye mi csak csavarozható markolatokkal fogjuk készíteni a Protót. Ez egyfelől a karbantartás és a tisztítás miatt egy nagyon fontos történet, és őszinték leszünk, srácok, a markolat alá beszivárgó nedvesség pára az egy kivéthetetlen dolog, tehát egy Falkniven F1-es, meg H1-es markolata alatt is találkozunk rozsdával és rohadással. Ha nincs leszedve a markolat és nincs kitakarítva, ez alatt is meg fognak jelenni a rozsdafoltok. Ezt nem tudod kiküszöbölni. Főleg akkor, amikor ilyen közegben, tehát ilyen téli közegben akarod használni a kést, mert itt aztán alapvetően ki fog engedni, be fog menni a pára és becsapódhat alá. Amit én mindenféleképpen javasolok, hogyha ilyen keményebb téli használaton vagytok a Schleifner acéllal, ezekkel a késekkel, de szerintem bármi más késsel, a felszerelésetekben az élező, a tábori élező mellett mindig legyen veletek egy kis olaj, egy kis műszaki olaj. Ugyanis amikor már végeztek a kemény feladatokkal, és túl vagytok mindenen, el is mostátok a késeteket, ha van erre lehetőség, vagy a hó miatt vizes, nedves közegben vagytok, akkor célszerű szárazra törölgetni a kést, és egy icipici olajjal megkenni, mielőtt a tokjába teszitek, lehetőleg mindenhol, tehát ezeken a részeken is, nagy mértékben lehet javítani a késnek az állapotát és a hosszú élettartamot is. Ahogy a paletta szélesedik és szélesedni fog, jönni fog a clippointos Proto. Lesznek Proto XL modellek, amik ugye nagyobbak lesznek, hosszabb pengével és egy kicsit nagyobb markolattal, de ugyanezzel a formavilággal. Jönni fognak a bicskák. A bicskák esetén ugye a Midgard-Messer Böker házasság aranyútját fogjuk mi is követni. Semmiféle negatív visszacsatolást vagy kompromisszumot nem fogunk hozni a bicska készítésénél. Ugyanilyen 6 mm-es vastagsággal rendelkező, ugyanilyen mokánypengéket fogunk bicskából készíteni. És természetesen tervben vannak az úgynevezett Skeleton Proto modellek is, amik viszont 4 mm-es pengével fognak készülni. Nem lesz rajtuk markolat, tehát egy ilyen rejtett viselés támogató paraméterekkel fog rendelkezni, és az acél is valószínűleg porkohászati acél lesz, tehát
S35VN CPM 3V valami hasonló prémium macilla fog készülni, de csak 4 mm-es vastagságban. Tehát a Proto egy komplett világgá fog nőni, mert az EDC nem járható körbe egy adott késsel, szerintem. És hogyha van benne fantázia, van benne craft, akkor miért nem mennénk utána? És hát van érdeklődés is rá. Hál' Istennek most már egyre több nemzetközi visszajelzés is van ezzel kapcsolatban. Tehát a Proto története igazából itt kezdődik, most kezdődik, ezen a decemberi napon, és ennek a történetnek még nagyon messze lesz majd vége. Mert a történet továbbírásához rátok van szükség. Ezért is szeretném, hogy azok az emberek, akik vettek Protót, minél több fényképet nyugodtan, akár e-mail formájában is küldjenek el nekünk, osszák meg nekünk a közösségi szájtjainkon. Szeretnénk látni, hogy ezek a kések használatban vannak, de ha csak egy ilyen Insta Tai Chi filter fotót akartok, annak is nagyon örülünk, mert ezek a kések megpróbálják ezeket az igényeket is maximálisan kielégíteni. De fázik a lábam, basszus! Ha megnézem a prototípust, a Proto prototípusát, és a kész példányt, és az a közötti különbséget, itt a közeli képen majd ti is fogjátok látni, akkor egy picit olyan érzés van bennem, hogy na, akkor hátradőlhetünk, és egy kicsit megnyugodhatunk. Természetesen szó sincs erről. Tehát, mint ahogy mondtam is az elején, ez csak a kezdete ennek a történetnek, és ebben sokkal mélyebben bele fogunk menni. Fogtok majd látni egyébként a Protóról, ugyanúgy az Adventure-ről is hosszabb készülős videót a tervezési fázisokról, lesznek nyilvános tesztek, tehát a Proto mögé is szeretnék felépíteni egy olyan történetet, amire lehet emlékezni, aminek ti is a részesei lesztek majd természetesen. Ha tetszett nektek ez a videó, akkor ne felejtsetek el lájkolni, iratkozzatok fel, mondjuk elég szép számba jönnek most a feliratkozók, azt néztem, szemmel tartom ám, tehát a videó kikerülésének pillanatában lehet, hogy akár már talán elérjük a 14 000-et is, lehet, hogy év végére akár 15 000 feliratkozóval rendelkezünk majd. Rajtatok múlik, nagyon szépen köszönjük, találkozunk nem sokára, sziasztok! Most mi van? Mindjárt itt a Mikulás, nem?